Borult időben, időnként eleredő esőben került sor Magyarország 2015. évi országúti időfutam bajnokságára. A pálya Debrecentől északra került kijelölésre, a 354-es út teljesen lezárt, 10 kilométeres szakaszán, kiváló minőségű aszfalton, gyakorlatilag szintkülönbség nélkül. A szélviszonyok következtében a kifelé vezető szakasz hátszeles volt, visszafelé jobban kellett küzdeni a szembeszél ellen. Magyar időfutam bajnoksághoz képest az amatőr, master, senior és utánpótlás kategóriákkal együtt sokan, közel 200-an vettek részt az eseményen. Utóbbiaknak és a nőknek a 9,5 kilométeres pályán fordítóval két host kellett teljesíteni. Az U23-as és elit felnőtt férfiaknak kétszer két host, azaz 38 kilométert kellett abszolválni az óra ellen. A hölgyek között az előzetes várakozásoknak megfelelően a Kormos Veronika Anna, Szuromine Pulsford Diana, Király Mónika 3-as döntött el az érmek sorsát, végül ebben a sorrendben futottak be. Ez a második magyar bajnoki címem, tavaly sikerült szintén elsőbséget szereznem a magyar időfutam bajnokságon, úgyhogy nagyon örülök, mert tavaly másfél másodperccel voltam gyorsabb a második helyzetnél, idén pedig már 20 másodperc volt az előnyöm. Szerintem egy kicsit előnyben indultam, mivel a legnagyobb riválisom a Pulsford Dia volt, aki egy perccel előttem indult, tehát folyamatosan szemmel tudtam tartani, és a visszafele úton volt szembeszelünk, ahol egyértelműen láttam már, hogy közeledek hozzá, ami hihetetlen mentális erőt adott nekem, úgyhogy örültem, hogy utolsóként indulhattam. Az elit férfiaknál is papírforma eredmény született. Lovasi Krisztián kontinentális csapatunk a Jutenszén Nord két versenyzője, Dér Zsolt és Róka Tibor próbálták megszorítani, de nem bírtak londoni olimpikonunkkal, aki végül 47 km/órás átlaggal győzött. A Róka Tibi indult előttem, ugye ő viszonylag jó időfutam, legalábbis tavaly jó időt ment, reméltem, hogy ő igazából egy jó tempót fog diktálni, és akkor viszonylag valamennyire húzni fog engem, de sajnos elég korán utolértem őt, utána pedig az előtte lévő indulót értem elég korán utol, utána volt előttem egy kis rés, ugye, mert a Dér Zsolt indult előttük, de aztán szépen lassan megint feltűntek a versenyzők az utolsó hosszban, ami plusz energiát adott. Tavalyi évben volt egy bukásom a Cetten, ami ugye félbe is szakította a komplett szezonomat. Az idei szezon az viszonylag jól indult, jó erőben is érzem magam, csak hát ugye a luxemburgi csapatommal sokkal erősebb versenyeken indulunk, mint mondjuk az elmúlt években indultam, szóval csupa francia és belga egy pont egyesek, ahol azért sokkal nehezebb prontot szerezni a profik között. Igen, ez az időfutam bajnoki címe, megszereztem az első pontjaimat. Remélem szombaton is sikerül nyernem, és akkor már esetleg egy dobogós helyezés egy 1.2-es versenyen, azzal már meg is lenne az olimpiai és a világbajnoki kvóta is. Bár ami így elég nehéz lesz összeszedni a pontokat, ugye, mert elmarad a CET idén, ami igazából biztos pontszerzést nyújtott az elmúlt 5 évben, ahogy nézzük, mert 2010 óta minden évben szereztem rajta pontot, még azzal együtt, hogy tavaly elestem még úgy is. A hölgyek között U19-ben Kanti Dorottya volt a leggyorsabb. Én indultam utoljára, és két embert sikerült megfognom, és majdnem a harmadikat is. Úgyhogy nagyon örültem neki, nem készültem igazából erre a versenyre, nem is szoktam egyedül menni. Versenyekkel készültem, sprintelni most már jól tudok, úgyhogy ez megy, időfutam még nem annyira. Különleges élmény volt, mert hogy nagy létszám indult, az idő nem volt a legtökéletesebb, valószínűleg izgalmasabb lett volna, ha napfényes, de alapvetően szerintem a fiúk annyira elszántak voltak, hogy őket se a hó, se a szél, se az eső nem zavarja. Nekem ez nagy élmény, hogy sok amatőr is indulhatott egy ilyen nagyon színvonalas versenyen. A rendezők mindent megtettek azért, hogy ez tényleg nagyon-nagyon jól, flottul működjön, ne legyen probléma a forgalommal. Úgy gondolom, hogy ez tényleg egy színvonalas rendezvény volt.